Na hát nem hittem volna, hogy ennyire el fog húzódni ez a videó. Hello mindenki, üdv újra a csatornámon. Ideje egy újabb történetet mesélnem. Úgyis már régen volt szó egy történetről. Ugye haverok lettünk, és ha valakit, akkor biztos engem keres meg. De hát úgyse fog ez megtörténni. Ugye? Ugye? Nagyon régen. Hogy mit keres rajtam ez az íze és egyetem mi ez, majd kiderül, de akkor kezdjünk mindent az elejéről. Ugye az osztálytársas történetben volt szó arról, hogy gimibe fogok kerülni, de akkor még nyári szünet volt, ha jól emlékszem. Most pont, hogy a gimi kezdetéről lesz szó, mivel ugye a kilencedikeseket hívják gólyáknak. Nálunk és máshol is az a szokás, hogy a gólyáknak tartaniuk kell egy ilyen előadást, ami a bál része. Nem vagyok biztos benne, hogy minden évben változik-e a téma, nálunk legalábbis, de idén a zenés stílusokkal kapcsolatban kellett valamit produkálni. Mindenkinek az osztályfőnöke húzott, vagy kapott, vagy mit tudom én egy zenefajtát. Most elgondolva nincsenek olyan rossz zenefajták, például ott van a pop, vagy a rock, és mi mit kaptunk? K-popot, meg K-popot! Nem voltunk valami boldogak, mert komolyan ez volt a legrosszabb. Mondjuk lehet, hogy a regír még rosszabb volt. Na mindegy. Én már tudtam, micsoda hülyeség lesz ez az egész előadás, mert már általánosban is ilyen hasonló előadásokat csináltunk, de ez majd egy másik történet lesz. Na most adtam magamnak egy jó ötletet. Két lány elvállalta a koreográfiát, aztán ötleteltünk, hogy ki milyen feladatot fog csinálni. Mert azt hittétek, hogy csak előadást kell tartani. Mi? Hát nem! Kellett zászlót csinálni, kellett modellt készíteni, meg karszalagot, meg egy osztályképet, amiből kiolvasható az osztály, és meg egy plakátot is. Én végül elvállaltam a modellt egy másik osztálytársal. 2 hét volt arra, hogy elkészítsük és beadjuk. Legalábbis azt hittem, vagy hittük, ezt most pontosan nem tudom. Pont a második hétvége már túl késő volt. Az osztálytársamnak nem volt jó az első hétvége, úgyhogy mondtam, majd beszerzek anyagokat, aztán megcsináljuk a következő hétvégén. Hát ezt egy kicsit elfelejtettem. Hétfőn rájöttem, hogy péntek a határidő, úgyhogy gyorsan átszerveztük a megcsinálást. Szerencsére szerda vagy csütörtökön kész lett. Hát kép nincs róla, de nem lett nagy cucc, csak képzeljétek el ezt, ami előtt néhány apám által megrajzolt figura van, vagy táncol. Na de térjünk vissza a lényegre, az előadásra. Megvolt a terv, mivel több lány van, így 2 csoportban lesznek, csak hogy tisztában legyetek vele, 35-en vagyunk, ebből olyan 20 lányok. Utána jönnek a fiúk, és végén lesz egy közös. Az első lánycsapat a Fancy-re, a másik lánycsapat a Kill This Love-ra, a fiúk valamire, aminek nem tudom a címét, max bejátszom. A közös pedig a du-du-du-du-du-ra fog táncolni. Először a közös gyakoroltuk be, aztán mindenki külön-külön a csoportoknál. Aztán telt múlt az idő, és egyre több minden lett kitalálva, meg lett beszélve, hogy jól néz neki, ha ilyen színes összeillő ruhákban mennénk, mint a videóklipben. Nekem végül egy ilyen sárga pulcsi, szürke noci, kék cipő kombó jutott, ami a legtöbbhöz képest egész jó. Azért csak, hogy megemlítsem, volt olyan, hogy órák után lett volna próba, de mindenki menni akart haza, úgyhogy nem lett belőle semmi. Azt sem mondtam, hogy a mozdulatokat a 2 csaj mutatta be. Látszik, hogy sokat törődtek ezzel. De volt még egy valami megbeszélve. Jó lenne, ha színes lenne a hajunk. Mindenki benne volt abban, hogy befesti a haját, csak én próbáltam először valami parókát ölni, de mivel nem volt normális, így én is bevállaltam. És ez, drága nézők, ez az, ami a fejemen van. A befestett haj. Igen, a pirosat választottam, mert ez a kedvenc színem, és szerintem egész jól nézett ki. Nyugi sprével volt befestve, úgyhogy könnyen lemosható volt. És akkor ugorjunk a nagy naphoz. Volt 4 zsűri, az egyik a német tanárom. Ja igen, nem is mondtam, hogy németet tanulok. Akár az is lehet, hogy ich will sprechen Deutsch.
A zsűrik 10 pontot adhattak max. Egy produkciónak. Persze ott volt mindenféle szülő, barát, stb., hogy még izgalmasabb legyen. Bemutattuk a bál vége fele, amiben az osztályfőnök és az osztályfőnök helyettes is szerepelt, és vártunk az eredményre. Hát olyan sok pontot talán nem kaptunk, de egyedül a német tanár adott 10 pontot. Egyszer, mikor láttuk, nagyon próbáltunk éhlíbezni. A műsor közben és után is voltak ilyen feladatok, ezeket nem részletezem. Végül jött az eredményhirdetés. Az összesített pontok alapján volt az egész, mivel amiket el kellett készíteni, azokat is lepontozták. Mi a 8-ból hatodikok lettünk, ami egyáltalán nem rossz, a nyertes szervező a következő gólyabálat. Azért szerintem kicsit lepontoztak minket, például volt, aki modellnek csak egy ilyen fodrászoknál használt babafejre rakott frizurát, meg szemcsit és kész, és így azt hiszem több pontot is kaptak, mint mi. Persze voltak nagyon jók, például volt egy ilyen Abba modell, ami hát sokkal nagyobb volt, mint a miénk, de a karszlag, na ezt muszáj megmutatnom, le is fényképeztem, jó, most az első két betűt letakartam, hogy ne derüljön ki, milyen gimnázium. De szerintem tök jó lett. Sok időbe is tartott, mire meg lett csinálva, és azt hiszem ez lett a második legkevesebb pontot kapó karszalag. Még nem is papírból van, mások csak papírból csináltak, úgyhogy hihetetlen. Na mindegy. A bál után már csak még kilencedikesek bulisztunk, az aulában volt DJ, az ebédlőben meg zenekarok. Ott volt egy tanárokból álló zenekar is, ami tök jó volt. A lényeg, hogy végül is jól éreztük magunkat, és a golyabál emlékezetes lesz. Ugye most már gimibe járok, és beszámolhatnék, hogy milyen ott. Hát érdekes. Ha egyszer megtapasztaljátok, vagy már megtapasztaltátok a golyabált, akkor szerintem azt egy ideig nem fogjátok elfelejteni. Kellenek az ilyen programok. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, és esetleg iratkozzatok fel a csatornámra. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!